Sziasztok! A Limbo még tavaly nyáron jelent meg Xbox Live exkluzív címként, ami sorra kapta a remek pontszámokat, ám a Super Meat Boynak hála hamar eltűnt a közvéleményből. Ám a fejlesztők úgy gondolták, hogy multiplatformá teszik a játékot, és elkészítik a Limbo PC-s, illetve PSN-es változatát. Egyértelmű volt, hogy a PSN pluszosoknak már amúgy is büdzsétárba árult Limbo kötelező vétel lesz, és amúgy is. A Limbo lényege, hogy egy kisfiúval vagyunk a Limbóban, ami a pokol első bugyra. Ez egy olyan hely, ami hát nem részletesen maradjunk annyiban, hogy nagyon depresszív hely. És mint ilyen, az egész játék depresszív. Már maga a tudat, hogy egy kisfiúval vagyunk, aki jobbra tart, eléggé nyomasztó. A játék egyébként hasonló kicsit, mint a Braid. A feladványok sorait oldjuk meg, hogy tovább tudjunk haladni jobbra. Idővel a feladványok nehezebbek lesznek, de mégis kellemesen nehezek maradnak úgy, hogy a játék ne váljon érdekveszítőből frusztráló puzzle tortúrává. Igazából különösebb dolog, amit csinálni tudunk, hogy ugorhatunk, illetve némely dolgot mozdíthatunk. A grafikát inkább művészi, mint sem grafikusi szempontból kell nézni, ugyanis a játék csak fekete, illetve fehér színeket használ és ezeknek a keverékét. Különösebb hangokkal is csak elvétve fogunk találkozni. Van két alaphang, a lábaink tapogása, illetve hát a nagy büdös semmi hangja. Néha pedig a hirtelen hangeffekteknek hála a szívinfarkt kerülgeti az embert, pláne hogy igen részletesen hangzik, ha mondjuk a csontjaink összetörnek, vagy ha épp ketté vág minket valami, és hangos is. Elég brutális módon hallhatunk meg annak ellenére, hogy a tér kétdimenziós. És ezek a dolgok adják meg a Limbo hangulatát, amire ugyanis épül a játék. És ezt olyan harmóniába alkotja a grafika, a hangok és a feladványok, hogy komolyan a hideg futkos a hátamon. A Limbo egy különleges játék, ami szerintem a potom 7 fontos, azaz 2500 forintos árát maximálisan megéri, és igazából a budget kategória egyik legélvezetesebb darabja, mert pontosan tudja, hogy mi akar lenni, és egy perce sem akar többet mutatni. Sziasztok!